Hát nem tudom, ezt a madárnyából készült levest én biztos, hogy nem kóstolnám meg. Alexei szabadon élő társai odvas fatörzsekben raknak fészket. Tojásrakás után 14 héten már ki is röppennek a fiókák, de a család sokáig együtt marad. Alex csőre nagyon erős, pont úgy, mint a most következő orvosok keze, akik egy hipermodern, mégis inkább egy asztalos munkára emlékeztető csípőprotézis műtétre hívták a Magellánt. Egy bajnok sportoló úgy döntött, megmutatja, mire számítsanak az ilyen beavatkozásra várók. Érzékenyebb nézőinknek szólok, hogy emberi belső szerveket, csontokat is mutatni fogunk. Alex, jobb, hogyha te ezt nem nézed. A legmodernebb csípőműtét hangjai. 8 héttel ezelőtt rögzítettük ebben a magánkórházi műtőben. Ide eddig csak a Magellán kameráját engedték be. Készül az angol és a magyar orvosokból álló csapat a különleges csípőizület beültetéséhez. Az imént még a műtőasztalon látott beteg, az egykori pingpongvilágbajnok, Hugyec Pál, ma már jól van. Most már mankó nélkül is megpróbálhatom, hogyha nem érzek semmit, akkor főleg lakáson belül ott nyugodtan közlekedhetek. Mielőtt a bajnok elmondaná a műtét következményeit, lássuk a 8 héttel ezelőtti beavatkozás lényegét. A csontvás csontjai izületekkel kapcsolódnak egymáshoz. A medence és a combcsontot a csípő izület köti össze, ennek köszönhetjük a lábunk mozgását. Az izület vápája ez a gömbhéj, ami a combcsont porccal borított fejét befogadja. Ha ez begyullad, elkopik, akkor ezt fémdarabokkal helyettesítik. Ezt beragasztjuk a combcsontba és beillesztjük helyére. Hát valahogy így néz ki egy hagyományos csípőprotézis, amiből évente átlagosan 8000-et ültetnek be Magyarországon. És ez már az új típusú műízület, amiből itthon eddig összesen 4-et tettek a helyére. De hogy mi az előnye, az dr. Bálint Lehel, az angol orvoscsoport vezetője a műtét után maszk nélkül mesélte el a Magellánnak. Nem kell lefűrészelni és eltávolítani például a combfejet, hanem egy olyan felszínt kell csupán létrehozni az izületben, amely az eredetihez rendkívül hasonló. Na de vissza a műtőbe, hiszen a java csak most következik. Azonnal kezdjünk is bele, és nézzük, hogy hogyan kerül a helyére a hiper-szuper protézis. Az előkészületek és az altatás után, még a felnyitás előtt speciális sterilfóliával takarják a területet. Aztán jöhet a vágás. Ami most történik, az a csípőizületnek a feltárása lépésről lépésre. Hogy hozzáférjenek a combcsonthoz, lefejtik az izmokat. Ez meglehetősen véres művelet, ezért kell az elszívó. A csont már elő is bukkant, ami jól látható az izületi kopás. Ebbe a csésze alakú vápába fog ülni az a fej, amit most újból képezünk lényegében. És már is kezdődik a faragó munka. Előkerül a daráló, a fúró és a kalapács. Szóval azok az eszközök, amelyeknek a segítségével kidarálják a nem kívánatos porcot, és előkészítik a terepet ennek a csészeszerűségnek, vagyis vápának, amiben majd a gömb alakú fejet illesztik. Ez a csésze alakú felsej, ez be van ültetve, bele van kalapálva gyakorlatilag a combcsontba, és biológiai módon fog rögzülni oda. Azok belenő a csont. Most kezdődik a combcsontfej alakítása. Ha most egy hagyományos műtéttel lennénk, ezt egyszerűen levágnák. Itt viszont csak szabályosra alakítják, hogy illeszkedjen a gömbfelszínbe és az előzetesen kialakított csészeszerű vápába. Így sokkal kevesebb a csontveszteség. Ez a fényes felszín, gömb felszín illeszkedik bele abba a csésze alakú vápába, ami a medencecsontba már korábban beültettünk. Már csak egy kis malterhez hasonló csontcement a rögzítéshez, és már is a helyén van az új protézis. Egy kis tisztogatás után minden visszakerül a helyére, és véget is ért a műtét. És akkor ugorjunk vissza a jelenbe. Az imént látott műtét után 2 hónappal az egykori pingpongos jól van. Bali bácsi még a hegeket is megmutatja. Érzek egy különbséget. Most azt, hogy
ez a különbség, ez orvosilag milyen, ezt én nem tudom megmondani, de én érzem a különbséget a kettő között. A beavatkozás okozta változást és az új, valamint a régi típusú csípőprotézis közti különbséget leginkább a röntgenfelvételen lehet látni. Lényegesen kisebb mértékű csontot kell eltávolítani, sokkal több saját anyagot, saját csontszerkezetet tudunk megőrizni, és a protézisnek a kialakítása olyan finom polírozással készül, ami élete végéig tartó, kopásmentes működést biztosít. Pali bácsinak még néhány hétig kímélnie kell magát, de 2 hét múlva végleg elhagyhatja a mankót. Mint látták, elég kemény volt a beavatkozás, mégis ezzel az új módszerrel a korábbihoz képest fele annyi a lábadozási idő. Magyarországon csaknem 5000-en várnak hasonló beavatkozásra, nekik általában 1-2 évig kell várniuk egy ilyen műtétre.